Sziasztok! Elérkeztünk a 34. lapszámhoz. Nézzük a szakirodalmat. A tűzfal és a kiemelő villa visszahúzó rugójának felszerelése. Peugeot 306. Levegőcsatorna lesz a következő számban. Nézzük az alkatrészlistát. Van egy picike rugónk, egy műanyag alkatrészünk, CM csavarunk és még egy műanyag alkatrész. Vegyük vissza szépen a hátsó részünket. Na most elvileg a kuplung kiemelőnek a rugóját erre a rugóra kéne lecserélni, de mivel az előzőt is olyan rohadt nehezen killódtam be a helyére, így úgy döntöttem, hogy kapják be, jó nekem a régi is, ami benne van. Úgyhogy valahogy szépen ezt a kuplung kiemelőt vissza fogom rakni úgy, ahogy volt, azzal a régi rugóval, ami benne van. Persze, ha sikerül. Ha nem, akkor így jártunk. Akkor nem lesz benne a rugó, de hogy én még egyszer szét nem szedem az autót, az is biztos. De ezt is minek kellett... Szereljük be a motort, utána ne férjünk hozzá. Gyere már ki belőle! Na. One eternity later. Csak hát olyan pici az a luk, hogy tökéletes bele nagyon is a régi rugó. Akkor jöhet szépen a tűzfalunk, amit ide fogunk szépen illeszteni. Ott oldalt van egy picike kis luk. Abba óvatosan belehelyezzük. Majd szépen rögzítjük 2 darab CM csavarral. Egyszer itt. Meg egyszer itt.
Ha ez megvan, akkor ezt szépen átfordítjuk. Jöhet a gázfordító kar vezetéke, amit itt ezen a pici lukon át kell fűznünk. Jó. Aztán jöhet ez a generátorkábel, amit ott azon a pici félköríves lukon kell átdugni. Így. És ezzel el is készültünk a 34. lapszámmal is.